Sziasztok marhák! Az internet legnagyobb, leghülyéje vagyok, nem tudok írni se a hülyét, se jól írtam. Nem tudok magyarul írni, beszélni, olvasni. Hát mondom, én egy hülye vagyok, a YouTube beállításaim is valami gorogó vannak beállítva. Ezért nem értek semmit, ezek mit jelentenek? Itt van a hülye ember instája is. Gyertek egy kis drogot, kaptok, gyertek, kaptok drogot. Bazd meg, marihuána finom. Igen, ez lesz a csatornám, lesznek vlogok, hülyeségek, paródiák, minden lesz! Én egy hülye szar vagyok. Az internet legnagyobb hülyéje vagyok, oké? Bajotok van, akkor megverlek titeket. Oké? Ezt egyébként át kéne állítani, ezt magyarra, de nem tudom, nem emlékszem, hogy kell. Darabul hagyom, adjátok. Hülye vagyok! Egyébként van a két másik csatornám, a Máté GRK, a fő csatornám, meg az amerikai sorozatok magyarul. Ezek vannak. Hát ez lesz a csatornám, ez lesz minden, ez a bejelentő videó, megyek, csinálok thumbnailokat. Hát már menjetek innen, én az internet legnagyobb hülye vagyok, de drogozok egy kicsit. Én vagyok PewDiePie. Money, én vagyok PewDiePie, vigyázzatok, haverok!